Zsófi vagyok, ez pedig a műanyag nádakkal foglalkozó kis videósorozatom második része, amiben ezeket az Emerald nevű nádakat fogom nektek megfújni. De előbb még egy-két dolgot elmondanék róluk. Először is csomagolás. Ezek egy nagyjából kémcsőnek látszó, csak félbevágott, mint egy félbevágott kémcső úgy néz ki. Az alján van egy kis szintetikus vatta, abban van beleállítva a nád, fölül van egy kis kupak, közte még egy kis ilyen vattaszerű valami, és eléggé biztonságos, egyébként elég erős műanyagból van ez a kémcső, úgyhogy így érkeznek ezek az emeráldnádak. Kinézetre megtévesztően hasonlít egy hagyományos fagott nádra ez a nád. Van rajta drót, cérna, és annyi a különbség csupán, hogy ez a része, ami ugye nádból lenne, ez műanyagból van elkészítve. Egyébként eléggé merev műanyag, el is állnak ennek a nádlapjai. Ezeket a nádakat egyébként, amikor én vettem, ez 4 évvel ezelőtt volt, akkor 3 féle erősségben lehetett megvásárolni. Volt könnyű, közepes és erős. Én most fordított sorrendben fogok haladni, tehát ez a legerősebb, ami van itthon. Egyébként igen, ez még fontos info, semmilyen módon nincsen jelölve rajtuk, hogy melyik milyen erősségű, úgyhogy inkább csak betippeltem, hogy így lehet, azután, hogy átfújtam őket. Na, hallgassátok, hogy hogy szól. Na, még egyszer. Igen, elég erős, borzasztóan nagy a nyílása, és borzalmasan húz lefelé. Szerintem ide teszek egy hangológépet. Ahogy először belefújtam, teljesen elcsodálkoztam. Olyan volt, mintha a hanglemezt rossz fordulatszámon raktuk volna föl. Tehát így szól szerintem. Gyönyörűen bukik rajta az ég. Na, de valami jót is mondjunk róla. Hát jó nagy hangja van! Iszonyatos erő kell hozzá, hogy megfújjam, mondjuk én általában inkább gyengébb nádakon játszom, tehát lehet, hogy ez valakinek annyira nem feltűnő, de rengeteg levegő kell hozzá, mondjuk megpróbáljuk összenyomni például. De, na jó, jó, ehhez fogó kell, mert átjukasztja a kezemet ez a drót, de semennyit nem ment össze. Hangindítás, ez borzalmas. Mondjuk ebből bevallom őszintén, azt hiszem levágtam egy keveset azért, hogy ne legyen olyan ordinári alacsony. De remélem elhiszitek, hogy előtte se volt sokkal jobb, de hogy nagyon alacsony volt, az egészen biztos. Na, mi mindent akarok erről elmondani? Milyen a hangja? Nekem nem ez a hang a zsánerem, nem kimondottan szép, kicsit recseg. Nagyon alacsony. Fortasz, nagyon van rajta, a piano, halljuk. Amúgy tényleg tudok fogottozni. Na jó. Jó, ez nekem most így ennyire megy. Nem erőltetném tovább, nem baj. Magas, mély. Viszont kezelhetőségre szerintem ez kb. 2-es az 5-ből, ahol az 5 a legjobb. Teljesen kezelhetetlen, nagyon kemény ez a műanyag, amiből készült. Engem személy szerint a gagyi Barbie babámnak a lábára emlékeztet. Egyáltalán nem minőségi cucc, ez elnézést, hogy ezt mondom. Nincs rajta piano. Jó, jöjjön a következő szerintem. Ez pedig a médium, de hangsúlyoznám, hogy ez tip. Aszerint, hogy melyiket mennyire nehéz nekem fújni. Ez
szerintem ez nem egy egészséges hang, ez egy hát rekettesebb hang. Piánó van-e rajta? Őszintén szólva, nagyon nehezemre esik ezeken a nádakon egyenes hangot játszani. Nem tudom, hogy ez mi miatt van, valószínűleg az anyag keménysége miatt, hogy egy icipici változtatás is valahogy már az egész nádlapot így megmozgatja, vagy nem tudom, tehát hogy nem külön mozog az eleje csak, hanem mint hogyha az egész így összenyomódna, hogyha jobban összenyomom. Nem tudom, valahogy nagyon nem oké ez. Kezelhetőségre ez szerintem egy fokkal jobb, mint az előző, tehát ez a médium. Valamit játszok még rajta, valami népdal. Ja igen, jó, hogy a hangológép ott maradt, mert most láttam is, hogy alacsony volt. Nagyon alacsony, és egyébként, amikor még csak olyan hangokat, meg befújásnak egy-két hülyeséget fújogatok, addig még egészen tűrhető, de ahogy az ember elkezd rajta tényleg dallamokat játszani, nagyon húz lefelé, teljesen kezelhetetlen, borzalmas, nagyon csúnya, szerintem. Következő, ez a legszoftabb, ez a legkönnyebb nád. Egyértelműen ez a legjobb a háromból. Forte, tehát nekem nem ez a hang az ideálom, egyébként jó nagy, meg igen. Nem tudom, hogy a felvételen mennyire fog ez hallatszani, itt nagyon. Nem tudok rajta pianót játszani máshogy, csak így. Sajnos. De még ez a három közül a legjobb, tényleg. Ezt még aránylag kezelhetőnek mondanám, még a hangját is aránylag emészthetőnek. Hát ez a soft. A rossz hír az, hogy pont most nézegettem a Thomann oldalán, ahonnan ezt rendeltem, és ott már softot nem is lehet kapni, csak médiumot meg hardot. Úgyhogy hát, ha máshol esetleg lehet ilyet, hogyha valaki szeretne. Még azon gondolkodtam, hogy kiknek ajánlanám ezeket a nádakat. Én az erősebbeket nagyon senkinek, őszintén szólva, mert nagyon-nagyon meg kell fújni, cserébe nem olyan hang jön ki, nem kezelhető, pianót játszani egyáltalán nem tudok rajta. Mondhatnám, hogy lehet, hogy én vagyok a béna, simán lehet igazából. Lehet, hogy valaki tök jól tud rajtuk játszani. Én tanultam egy pár évig fagottozni, én nem tudok rajtuk játszani. Legfeljebb ezt a legkönnyebb verzióját tudom elképzelni, mondjuk zeneiskolásnak, ahol nem feltétlenül az a legfontosabb szempont, hogy most akkor ez a hang mennyire volt bársonyos, hanem, hogy ismerkedjünk a hangszerrel, jó nagyot szól, ott esetleg el tudom képzelni, bár szerintem az érzetet nagyon el tudja vinni egy tanulónál, egy ilyen nád. Tehát aki már tudja, hogy körülbelül minek kell szólnia, meg körülbelül milyen szájtartás kell, milyen rekesz, munka, ilyesmi, azoknál már ugye nem okozhat problémát, de zenéskolásnak meg pont emiatt gondolom, hogy nem annyira ideális választás, amiatt, hogy más, mint a nádból készült nád. Nagyon más érzetre. Az ára nagyon fontos. Ezeknek a nádaknak 5000 forint az ára, 16 euróba kerül egy darab belőle, plusz hozzájön ugye a szállítás, ami még 6, tehát 11 ezerből van az embernek egy ilyen nádja. Valószínűleg van olyan élethelyzet, amikor jók ezek a nádak,
de alapvetően azt mondanám, hogy inkább csak poénnak jó. Szóval ezekkel nem tudok semmit se csinálni. Legfeljebb megmutatom nektek, hogy ilyet szerintem ne vegyetek. Szóval amikor megfújtam ezeket a nádakat, ezt a hármat, bevallom őszintén, hogy körülbelül 3 napig próbálkoztam velük, miután megrendeltem. Élettartamáról nem nagyon tudok nyilatkozni, mert aztán elment a kedvem a műanyagnádazástól, de úgy örökre. De aztán történt egy változás az életemben, nevezetesen férjhez mentem, és a férjem nagyon modern ember, és ő beszélt rá, hogy próbálgassam még ezeket a műanyagnádakat, vegyem meg a legdrágábbat, nem számít mennyibe kerül. Hát azért ezt tudni kell rólunk, hogy szeretünk étteremben, kütyüben az elsők közt kipróbálni mindent, úgyhogy gyerektablettől kezdve a távirányítós villanykapcsolóig nálunk mindenfélét meg lehet találni. Szóval ő beszélt rá, hogy kísérletezgessek még, és vegyem meg a legdrágábbat, és megvettem, és ezt a nádat is meg fogom nektek fújni a következő részben, meg az összes többi társát is. Mert egyébként ezek a nádak nekem sokkal jobban beváltak már, de akkor ezt majd el fogom mondani a következő részben. Remélem, hogy akkor is velem tartotok még. Hogyha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok a videót, lájkoljátok a Facebook oldalamat, mert oda fogom feltölteni, hogyha elkészülök a folytatással. És ami még nagyon fontos, hogy itt válaszolok a kérdésekre. Akinek van kérdése, tényleg a legjobb szívem és tudásom szerint igyekszem rájuk válaszolni. És remélem, hogy találkozunk a legközelebbi részben. Addig is mindenkinek szép napokat, de legfőképpen jó nádakat!